Szász magyaros. Románul, Majerus, németül, Nuszbak, Romániában, Erdélyben, Brassó megyében, a Barcaságban. Az Old bal partján, Brassótól 30 kilométerre északra, az E60-as országút mentén fekszik. Neve az okiratokban az alábbi formában jelentkezik, 1377-ben Villa Nukum. Magyar neve a mogyoró szóból való. Német nevének jelentése is mogyorós patak. A román név a magyarból való. Először egy 1377-ből való oklevél említi, Villa Nukum néven, latinos formában. Később 1427-ben Monyoros, 1476-ban Nozbak, 1547-ben Monyaros és 1561-ben Mogyoros. 1510-ben tanítómestere volt. 1512-ben a szemközti parton fekvő Bölönnel közösen révet állított fel az Olton. 1599-1600-ban Vitéz Mihály seregei kétszer is kifosztották, 1611. július 11-én Rádus Erbán seregei, 1658-ban a tatárok gyújtották föl, 1690-ben a császári csapatok dúlták. Az 1718-1719-es pestis járvány után költöztek a faluba románok. 1874-ben bekapcsolódott a vasúthálózatba. 1945-ben 136 szászt vittek szovjetunióbeli kényszermunkára, közülük 14-en haltak meg ott. A faluból elszármazott szászok szövetsége 1985-ben alakult meg a bajorországi Dinkelsbölben, de 1989-ben még 635 szász lakott a faluban. Többségük az 1990-es évek elején vándorolt ki. A romániai településrendezési tervek az 1970-es években Brassó megye mintafalvává tették. Középkori temploma a gótikus kor alkotása. Az évszázadok során annyira átalakították, hogy korjelzőnek csak a csúcsíves oldalajtó maradt meg. Az egész keretet díszes csúcsmű övezte, de abból csak a két tornyocska áll építési idejét a 15. század elejére teszik. 1791-1793-ban a szentét lebontják és helyére hosszabbítják a hajót, mely sík mennyezetet kap. A 15. században szabálytalan négyszögű alaprajzú, 8 méter magas várfallal vették körül. Az északi falat, az ott álló bástyatoronnyal 1900-ban lebontották. A reformáció idején egykori tiszta katolikus lakói luteránusok lesznek, a templommal együtt. A 18. században luteránus anyegyház és a század elején is az. 1760-65-ben 849 lakosából 564 volt német, 245 román és 110 cigány. 1850-ben 1478 lakosából 939 volt német, 390 román és 147 cigány nemzetiségű, 941 evangélikus és 537 ortodox vallású. 1893-ban itt élt a lakosság számarányában a legtöbb cigány Brassó vármegyében 170 fő, az 1392 lakosból 12%. 1900-ban 1483 lakosából 920 volt német, 502 román, 58 magyar nemzetiségű, 939 evangélikus, 512 ortodox és 15 református vallású. Az adatfelvétel időpontjában a lakosság 7%-a külföldön tartózkodott. 64%-uk tudott írni-olvasni és a nem magyar anyanyelvűek 38%-a beszélt magyarul. 2002-ben a faluban 1632 lakost találtak, közülük 1080-an vallották magukat román, 414 roma, 110 német és 28-an magyar nemzetiségűnek, 1440-en ortodox, 114-en evangélikus és 36-an pünkösdista vallásúnak. 2021-ben 1728 személy lakja, ebből 20 vallja magát magyarnak. Ortodox temploma a 18. században épült. Az ideális elhelyezkedésnek köszönhetően az oldsíkság legszűkebb részén, a Szellemerdő és a folyó bal partja között a falu stratégiailag fontos támaszpont volt a Barcaság védelmében. Feltételezhető tehát, hogy Nuszbak a német lovagrend első települései közé tartozott. Egy német nyelvű oklevélből, 1481, tudjuk,
hogy Törcsvár várnagyai erőszakos cselekedeteket követtek el Nussbachban. 1512-ben Nussbach, a túlsó oldparti Blumendorffal, Belin, együtt jogot kapott egy hajóra a folyón való átkelés céljából, a bevételek a községi kasszába folyhattak. Amikor Vitéz Mihály román vajda csapatai 1599-1600-ban átvonultak a Barcaságon, Nussbach lakosságát kétszer is kifosztották, a házakat felgyújtották. Alig épült újjá a falu, 1611. július 11-én Báthori Gábor magyar fejedelem és Raduserban Havasalföldi vajda közötti harc során ez utóbbi felégette. 1631-ben ismét tűzvész pusztított Nussbachban. A lakók kétségbeesését az alábbi falfelirat, 1632, tükrözi. Ha el is futunk, akik még maradtunk, és Istent most nem hívjuk, mert még békességben vagyunk, különben elküldi nekünk az ellenséget, aki teljesen elpusztít minket, akik a legközelebbiek vagyunk. Ez a felirat azt mutatja, hogy a hátrahagyottak fontolóra vették Nussbach elhagyását. Törökök és moldávok, akik a szultán megbízásából Erdélybe törtek be második Rákóczi fejedelem elűzésére, 1658-ban számos barcasági települést felégettek, köztük Nussbachot is. A falu első temploma a 15. századból származott, és egy harangtoronnyal volt felszerelve, amelyet 1475-ben egy 12 méter magas kőinggel láttak el. A templom köré 6-8 méter magas falat emeltek. Az 1573-as tűzvészben, amikor a falu is szenvedett, a templom falait kivéve megsemmisült, ezután deszkatetőt kapott. Egy heves földrengés után később, 1791-1793 újjáépítették. A Poroszországból származó Johann Prause építette az orgonát. A mai orgonát 1907-ben a neves Riegerjagerndorf cég építette. Az első írásos emlék egy iskoláról 1510-ből származik. 1883-ban új iskolaépületet építettek, 3 tanterem és egy tanítói lakás. A mai iskolát Brus és Wagner brassói építészek építették 1911-1912-ben. Nussbach lakóinak több mint 90%-a kis és közepes földbirtokos gazda volt. Már 1504-ben volt a faluban egy malom, amely adóköteles volt Törcsvár várnagyainak. 1537-ben még egy Nikolaus de Nospach nevű puskapor készítőről is beszámolnak. 2. A kereskedelmet elősegítő eseményt is meg kell még említeni, 1866-i az olasz munkások által épített út a Szellemerdőn keresztül. Erre emlékeztet a Fehér kút, egy kőbefoglalt forrás a Brassó-Segesvár európai úton, a következő felirattal. Gartner mérnök tiszteletére 1867, másodszor, Nussbach 1874-ben saját megállót kapott a vasútvonalon. 1931-ben a határ 10.152 holdat, kb. 5000 hektár, ölelt fel, ebből 2451 szántó, 749 rét, 2397 legelő, 4025 erdő, 32 holdkert, valamint 498 hold terméketlen föld. Az 1510-es barcasági népszámlálás Nussbachban a következőket mutatta ki: 59 háztulajdonos, 6 özvegy, 1 harangozó és 4 pásztor. 1718-19-ben 230 ember halt meg Pestisben, a lakosság több mint fele. Ezután sok román áramlott az elnéptelenedett német falvakba. Az 1869-es népszámlálás szerint Nussbachban 915 szász, 514 román és 40 más nemzetiségű élt. 1930-ban 966 német, 410 román és 249 más nemzetiségű volt. Még az 1989-es rendszerváltás előtt is 635 szász, a teljes lakosság kb. 35%-a élt Nussbachban. Az 1990-es évek kivándorlási hulláma után az evangélikus lelkek száma 127-re csökkent, a falusiak 7%-a. A második világháborúban 49 szász esett el Nussbachból, a deportálás 1945-1949 során 16-an haltak meg Oroszországban, összesen 148 elhurcolt közül. Az áldozatok tiszteletére 2019-ben
A második Nuszbaci hazatalálkozó alkalmából emléktáblát készítettek, amelyet egy istentisztelet keretében méltó módon felavattak. Az utolsó evangélikus lelkész 1992-ben hagyta el Nuszbasot. A gyülekezetet a brassói egyházkerület lelkésze gondozza, havonta 2-szer tartanak istentiszteletet. Kurátor 2009 óta Georg Pfuffer. Jelenleg már csak 5 gyermek látogatja a német óvodát, a német általános iskolát 2010-ben utódok hiányában megszüntették.